Sós teasütemények készülnek éppen a Vescsik tanműhelyében. A fiatalok a háromnapos szakma kiváló tanulója versenyre érkeztek Nyíregyházára. Mindannyian édesipari termékgyártó szakmát tanulnak. Eddig megszerzett ismereteikről még februárban írásban, most pedig szóban és gyakorlatban is számot kellett adniuk. Nem csak sós süteményeket, hanem trüffelgolyókat is készítettek. Ezeket másnap a közönségnek is bemutatták. Az országos megmérettetést idén az Északi Agrárszakképzési Centrum Vescsik Vilmos Élelmiszeripari Technikumban rendezték meg. Egy vizsgát jelent nekünk is. Egy vizsgát jelent abból a szempontból, hogy hogyan végezzük az oktatónevelő munkánkat, hogyan készítjük fel a tanulókat arra a szakmára, amire vállalkoztunk, és tulajdonképpen ezen túl pedig még a helyszín biztosítása kapcsán a maga a helyszín megfelelősége az oktatáshoz, az is a vizsgának a része lesz. Az eredmény hirdetésen elhangzott, az elmúlt évek járványügyi intézkedései miatt az ilyen jellegű szakmai versenyek háttérbe szorultak. Az édesipari szakma országos döntőjén kiváló versenymunkák és elméleti vizsgaeredmények születtek. A mezőnyben induló 7 diák közül 5-en olyan sikeresen szerepeltek, hogy záró szakmai vizsgát már nem kell a későbbiekben tenniük. A tanulók mellett a szakoktatók tevékenységét is elismerték. A verseny elég magas színvonalon és jó eredményekkel fog zárulni. Minden feltétel, mind az iskola, mind a tanműhely részéről adott volt, hogy a gyerekek a maximális teljesítményt kihozzák magukból, és hát a termékek magukért beszélnek, nagyon szép termékek születtek, és minden versenyzőnek sikerült a vizsgaterméket elkészíteni. Az eredményhirdetésen a dobogósok személye kiderült, a pontos helyezéseket azonban április végén a Budapesten megrendezett Szakma Sztár Fesztiválon tudják meg a diákok.